Sikerek urába 6-7 év hölgyek, második helyzet Bajer Kitty, első helyzet Nemes Szófia Mercedes. Kisváltozás történt a hármaspástól, következik Nagy Boldizsár és Szalai Szilárd, és akkor még mindig felkészült el József és Klei Zoltán. Sikerek urába férfi 16-17 év, negyedik helyzet Richter Krisztián, harmadik helyzet Albrecht Roland, második helyzet Farkas Bálint és első helyzet Babai Ferenc.